És olyan. És futás. És ugra. Látja, hogy milyen bolond van? Állatán. Megvezzel. És futva. És látja. És fordul. És fordul tovább. És tovább. Néztem be, hogy ez egy kicsit kemény, csinálj, mint egy tényleg dolgoznál. Csala! Megint amikor. Vagy megyünk és kemények leszünk. Arra. Csoda. Ide van kemények. Oda. Ugye? És kemények. Nem vagy elég kemény. És most megyünk arra. Óriási intenzitás. Még nagyobb. Ez az. Tanárnak előtt extálisban él. Már megértem. Hát akkor ez lett volna reggeli testébresztés község. Aki részt vett ebben, köszönjük. Aki nem is tudja, hogy mit mondjuk ki, tovább el a mai nap. Mindenki jó már tehető bővé, vagyis legalább tudjuk az egészségről. Ha lehet, akkor a mai nap egyen van egészségesen. Ha lehet, akkor a mai nap valamit változtassuk meg. Mondjuk magában. Változás szeretet áll a világból. És ezzel a böcseletben fogtak engedek bennemi. Sziasztok! Szép napot! Délután 1 órakor mindenki a osztályban találkozik. 2-kor hazamenés, örülök. És mindenki várunk sok szeretettel szurkolónak a Tonál